Marita és másfél éves kölyke Muki a Nyíregyházi Állatpark két fehérkezű gibbonja. Rajtuk kívül még 16 faja létezik a gibbonoknak, közülük számos példány sóstón és más állatkertekben is megtalálható. Könnyen összetéveszthetőek, ugyanis vannak olyan tulajdonságok, amelyek minden gibbon fajnál megegyeznek. A Nyíregyházi Állatpark kimagaslik a gibbontartásban is, hiszen több gibbonfajt mutat be. Mögöttünk a talán legkülönlegesebb gibbonok, látható a felérkező gibbonok, mégpedig egy olyan kifutóban, ahol csupán egy vizesárok választja el a vendégeket az állatoktól. 17 faja létezik a gibbonoknak, de vannak olyan tulajdonságok, amelyek teljesen általánosságban mindegyikre érvényesek. Ilyen például az, hogy Ázsiában élnek, monogám állatok, és ikonikusak a hangjaik, tehát annyira erőteljes a dzsungel növényzet, hogy úgy tudnak egymással kommunikálni, hogyha énekelnek egymásnak, több mint 16 féle dallamvonalat lehet felismerni, és ezek öröklődnek egymás között, tehát valóban különleges állatokról van szó. Azonban van egy faj, amelyből egyetlen állatkertben sem található példány, ez pedig az északi barna arcú gibbon. Belőlük mindössze 800 egyed él Vietnámban, a természetes környezetükben, egy 42 ezer hektáros nemzeti parkban. A legnagyobb német fajvédelmi alapítvány ezért elindított egy projektet, amelynek célja az állomány stabilizálás és növelés. A következő hónapokban még 5 állatkert csatlakozik a programhoz, a jelenlegi 15 mellé, amelyek közül az egyik legfontosabb a nyíregyházi. The second point is that Sosto Zoo is number 2 zoo in Hungary. Ez egy nagyon gyorsan fejlődő állatkert, ami nem csak a várost, hanem 4 szomszédos országot is érint abban a tekintetben, hogy onnan is nagyon sok látogató érkezik, és sokkal nagyobb területre van hatással. Nagyon jó a gibbon kifutó és bemutató ebben az állatkertben, ami azt jelenti, hogy a látogatók teljes körű képet kapnak ezekről az állatokról. Ráadásul Budapest mellett a legnagyobb állatkert az országban, ez is sokat számít. Egy ilyen nagy méretű, sok látogatóval és felkészült szakemberekkel rendelkező állatparknak pedig fontos szerepe van az oktatás, a kutatás és a fajmegőrzés területén is. Magára valamit is adó állatkertnek, pláne hogyha vezető állatkert az adott országban, és jelentős látogatottsággal bír, oda kell figyelnie arra is, hogy ne csak a látogatókat szolgálja ki, hanem az állatok megmentésébe is részt vegyen. Az állatkerti programok nagyon fontosak, nagyon jók, közel 100 faj megmentési programban van jelen a Nyíregyházi Állatpark is, amikor tartunk és próbálunk tenyészteni állatkerti körülmények között a kipusztulás szélén lévő fajokat. Nem vettünk eddig még részt viszont abban, hogy az élőhelyen megmentsünk állatokat, az is nagyon lényeges, sőt a leglényegesebb, ha az élőhelyet meg lehet menteni, akkor persze célszerű az ott élő állatokat ott életben tartani és ott megmenteni. Ezért a Nyíregyházi Állatpark nem csak anyagilag támogatja majd a fajmentő akciót, szakmai tanácsokkal és személyes jelenléttel is hozzájárul a programhoz, amelyre eddig még nem volt példa az állatpark történetében.